Szia! Ha még sosem hallottál az affiliate marketingről, engedd meg, hogy gyorsan elmagyarázzam, hogyan működik. Csatlakozol egy partnerprogramhoz. Kapsz egy speciális linket, a saját egyedi partnerlinked. Amikor valaki rákattint a linkedre és vásárol valamit, te jutalékot kapsz. Ez egyszerű. Nem kell terméket létrehoznod. Nem kell foglalkoznod a szállítással vagy ügyfélszolgálattal. Te csak promózol egy terméket, és a cég gondoskodik a többről. Minél több látogatót küldesz a linkedre, annál több pénzt kereshetsz. Ez az affiliate marketing működése. Akár agra online, musíte urobivet koprítéó, őibiste esadostalidu HRY. Sokan sikeresen alkalmazzák ezt a módszert, és te is lehetnél köztük. Remélem esadostaldu úszkájc, vil miről poslalloptudu affiliate marketingu. Ha bármi kérdésed van, ne habozz megkérdezni. Hajrá, próbáld ki, és lehet, hogy te leszel a következő sikeres affiliate marketing.